Köszöntöm a Városi Televízió nézőit! Önök a Túri Hírmondó című műsorunkat látják 2024. július 1-én hétfőn. A pontos idő 19 óra. Kérem, tekintsék meg mai műsorunk tartalmát. Óperenciás gyermekzenekar. Nők a kamrában. Június 23-án a Szent Iván éjjel tűzugrás egyik színpadi fellépője az Óperenciás gyermekzenekar volt, akik egy fergeteges, interaktív műsorral készültek a gyermekek számára. Az előadásról a zenekar tagjai nyilatkoztak televíziónknak. A mai napon a Szent Ivánéi tűzugrás egyik színpadi fellépője az Óperenciás gyermekzenekar volt, akiket mindig nagyon szívesen látunk itt. Hogy éreztétek magatokat a színpadon? Köszönjük szépen! Én úgy gondolom, hogy nagyon jól éreztük magunkat. Nagyon vidámak voltak a gyerekek, szokás szerint szerencsére most kifogtuk a jó időt, úgyhogy ez is mellénk állt, és örömmel láttam, hogy mindenki énekelt, tapsolt. Hát gyakorlatilag ezért jöttünk, úgyhogy nagy örömmel megyünk haza. Milyen repertoárral készültetek a mai napra? A mai napon, mint ahogy mindig is, igyekszünk ismert gyerekdalokat, népdalokat bevinni a repertoárba, illetve saját dalok is felcsendülnek, amiket nem ismertek, azok a saját dalok voltak. Ugye az előbb elhangzott már, hogy a gyerekek is nagyon élvezték itt a koncertet, ez minden koncertről elmondható? Mennyire aktívak így nagyjából a gyerekek? Jellemző, hogy a gyerekek, a bátrak az elején közelednek a zenekarhoz, de van egy pont, amikor már több generáció is becsatlakozik, jönnek a szülők, a nagyszülők, és jó érzés nekünk, hogy hidat képezhetünk a zene segítségével a generációk között. Hogyan készültök egy-egy koncertetekre? Mi az, ami alapján összeválogatjátok így a repertoárt? Elsősorban az évszak az meghatározó, illetve valamikor a hangulatom is közrejátszik, hogy éppen milyen hangulatom van, illetve valamikor, ha látom, hogy milyen gyereksereg van körülöttünk, ugye, hogyha kisebbek, akkor kisebb gyerekeknek szóló műsort adunk, hogyha nagyobbak, akkor szintén a nagyobbaknak szólót. Úgyhogy így próbáljuk összeválogatni. Tehát akkor előfordul olyan, hogy készültök egy alaprepertoárral, de lehet, hogy itt a helyszínen megváltozik? Így van, persze, ez abszolút improvizáció alapján megy. Tehát, hogy Karina mondja, hogy mi a következő, fölvezeti pár mondatba, és akkor gyakorlatilag mi meg a zenekarként lekísérjük. De ebbe ez ahány koncert, annyiféle verzió, tehát nincs két ugyanolyan. Még magunkat is meglepjük vele. Ez az igazi profizmus. Mivel készültök még a jövőben? Ugye hallhattunk tőletek is dalokat, de lesznek-e még újak? Igen, nagyon szeretnénk új dalokat is bevenni a repertoárba. Hamarosan íródnak új dalaink, amiket szeretnénk szintén hangfelvételekre felvenni, illetve videóklipet nagyon szeretnénk a nyár folyamán forgatni a játszóteres dalunkhoz. Úgyhogy ez nagy izgalommal lesz minket körül. Rám? Azért, mert te leszel a játszótér főszereplője. Megbeszéltük. Hol lehet titeket megtalálni legközelebb? Hol léptek színpadra? Hát az a helyzet, hogy erre Karina tud válaszolni, mert ő az, aki nálunk a szervezési feladatokat is legalábbis a nagy részét vállalja. Igen. Legközelebb úgy gondolom, hogy egy Jászberényi jótékonysági fellépésünk lesz, ugye úgy hiszem, igen, hogy az lesz a következő. Úgyhogy most jótékonykodni fogunk, azt is szoktunk vállalni nemes cél érdekében. Június 7-én folytatódott a Nők a kamrában elnevezésű programsorozat, amelynek témája a stresszkezelés volt Plánka Zsuzsa felnőtt klinikai szakpszichológus előadásában. A részletekről dr. Barancsi Ágnes szervező és az előadó nyilatkozott. A mai napon június 27-én kerül megrendezésre itt már hagyományosan a Túri Kamrában a Nők a Kamrában című programsorozat. Mit tudhatunk a mai nap vendégéről?
Igen, ilyen előadásunk nem volt még, de nagyon szeretnénk az egészségtudatosság felé is elmozdulni, és Plánka Zsuzsát hívtuk meg, aki az egészségfejlesztési irodából érkezik innen Mezőtóra. Ő egyébként felnőtt klinikai szakpszichológus. Arról fog beszélni, hogy hogyan lehet a stresszt kezelni, nyilván a tünetekről, meg mi egymásról is tájékoztatja a jelenlévőket, de olyan módszereket fog nekünk mutatni, amivel korunk legnagyobb problémáját, a stresszt tudjuk egy kicsit kezelni. Nyári időszak van, nyilván nekünk is úgy kell tervezni, hogy nyári szünetet is kell kalkulálnunk, de most lehet, hogy úgy lesz, hogy ebben az évben minden hónapban fogunk találkozni. Tavaly indult ugye ez az egész kezdeményezésünk, tavaly kihagytunk egy hónapot, és a nyári szezon után új élményekkel felvértezve folytattuk ezt a programot. Úgyhogy most elindulunk az egészség irányvonalán, valószínűleg többször meg fogjuk még őt hívni, hiszen úgy tűnt, hogy ilyen fajta témákra is nagy az igény. Igazából itt nincs egy előre tervezett éves programunk, hanem mindig a helyzet hozza a megoldásokat. Szóval én például személyesen nem ismerem a hölgyet, de nagyon örülök ennek a témakörnek, mert látom azt, hogy egyre jobban begubózunk a csigaházunkba, egyre nehezebben nyílnak meg az emberek, tűnnek el közösségek. Szóval bízom abban, hogyha egy kicsit ilyen témák is előtérbe kerülnek, akkor néhány embertársunknak is tudunk segíteni, vagy nyitott lesz a világ rezdülésére. Szóval van egy ilyen célunk is ezzel az egész programmal. A mai napon a stresszkezelés volt a téma. Miért fontos ez a téma a mai világban? Hát mivel nem egy könnyű világot élünk most, és a világ mondjuk valószínűleg soha nem volt könnyű, viszont most ugye a tömegtájékoztatás, pont a tévé, média, online felületek miatt ugye nagyon sok nehéz dolog eljut hozzánk, ami mondjuk egy 150 évvel ezelőtt még el sem jutott az emberekhez. Felgyorsult élettempó, munkatempó, rengeteg túlóra, stb. Soroljam még. Tehát ez így a mai világnak a jellemzői miatt sokszor az emberek már nem, hogy mondjam, nem betegségektől vannak rosszul, a fertőző betegségeket legyőztük, stb. Viszont nagyon sok stressz által befolyásolt betegség van, és egészségügyi kockázat a sok stressz. És ezért van rá szükség. Ugye a mai világban szinte mondhatni mindenkinél előfordul a stressz a mindennapokban. Az ember mennyire tudja befolyásolni ezt a stressz helyzetet? Hát elég nagy mértékben, mert hogy hát erről szólt az előadás, amit most tartottam, hogy egyrészt a környezetünket is befolyásoljuk, tehát hogy mi az, amit beengedünk a környezetünkbe, de ami... Hát amit muszáj vagyunk beengedni, és mégis zavar minket, meg tudjuk változtatni, tehát megoldhatjuk a problémákat, amik stresszt okoznak nekünk. Ezen kívül meg egy csomó önnyugtató technika is van, itt az előadásban is volt szó ezek egy részéről, meg majd lesz még szó további ilyen relaxációs technikákról és a többiről. Tehát elég nagy mértékben van azért befolyásunk arra, hogy milyen stresszesek vagyunk. Ezek ilyen tanulható készségek, amik... tényleg mindenkinek elérhetőek, nem kell még ilyen előadásra se eljönni, az internet tele van ilyenekkel. Kedves nézőink, köszönjük a figyelmet, Önök a Túri Hírmondó című műsorunkat látták, friss hírekkel holnap is várjuk Önöket, addig is minden jót, viszontlátásra!